you always in the mood. I'm acting brand new. I ain't trying to tell you what to do, but try to play it cool. Really, I ain't playing by. Hello, Marigo most már videó. És ezt a videót 2 csatornára fogom kitenni, mert igen, szóval az egyik csatornán nagyon régen volt videó, a másikra meg csak úgy kirakom, mert na, kell a videó. Szóval sziasztok, kezdjük újra a videót. Sziasztok! Októberokat hívni fogunk, és hát fogok. Kezdjük ezzel a karamell lattéval. Remélem jól fog sikerülni. Jó kis került. Minden rendben. Ezeket át kell ugrani? Ja, nem kell. Jó, mindegy. Upszika, bocika, nagy karakterka. Amúgy remélem, hogy a hangomat halljátok rendesen, mert amúgy... Nincs olyan jó kedvem amúgy még. Ennyi. Ennyi az egész. Megint. Basszus. Komoly basszus. Újra visszaérkeztem, és ezen kell átmenni. Jó. Sikerült. Nézzétek már, ott van látjátok, ott van, ahonnan jöttünk, ahonnan megszülettünk. Jaj! Ez nem ér. Ez még nem lesz jó. Úgyhogy nekem ez így túl nehéz lesz visszamenni odáig. Ott voltunk már fent. Látjátok, ott voltunk. És most hol vagyunk? Itt. Ahonnan kezdtük.
volt amúgy, szóval... Na miért nem többször nem essünk le? Hogy essek le, vagy mindegy is. Jaj, igen. Basszus! Nagyon színes mondtam. Amúgy remélem, hogy azért élvezhető ez a videó, mert nem. Nemrég jöttünk az a vérvételről, igen, nekem kellett vért venni, és még pisit is kellett csinálni, tudjátok, hogy megnézik a pisit is, szóval, amúgy sírtam is egy picikét, de tényleg, mert nagyon rossz volt az egész, mert kocsival mentünk, és nem pisilhettem itthon sem, amikor nagyon kellett, és hát nagyon kellemetlen érzés volt az egész, és tudjátok, hogy mennyire fájtam úgy a vérvétel része. Nagyon. És ez most amúgy még ugye röhögszik, remélem, hogy tényleg nem röhögszik, de aki a videót nézi, ne röhögjék, mert amúgy meg tényleg nagyon fájdalmas volt, és hogyha neked is gondolom, én volt már, nekem is volt már még nagyon kis koromban, szóval 5 éves koromban, már nagyon régen, és ezért is, mert már elfelejtettem. Szóval, igen, ennyi. Levessek, amúgy én elmondom, már idegesítve ez az egész. Állandóan leesik a sztámja, de hogyha még meghalok, na akkor, ha meghalok, akkor a videónak vége. Szóval ennyi lesz, kikapcsolom, egy hétig nem láttok, vagy 2 vagy hónap. Tehát, hogyha most itt is így leesek, meg ilyenek, akkor nagyon ideges legyek, és szerintem most nem kéne, hogy idegesnek lennem. Congratulations! Nagyon fájdalmas. Most ez a következő egy módosín. Matcha latte. Jön. Szóval. Most válogatok a storytime-jaink közül. Ja. Tudjuk beszeretni. Képzeljétek el, hogy tegnap tudtam meg csak, hogy vérvételen megyünk ma, és ugyan ma nem mentem iskolában, nem is tudtam, de amúgy tegnap így angol miatt akartam volna menni, mert hogy kevesen leszünk, és igen, kevesen lettünk volna, de ma megnéztem a krétát, és az volt beírva, képzeljétek el, hogy elmarad tanóra, mert hogy szerdánként 2 angolunk van, és legalábbis nekem 2 angolunk van, és az első angolon helyetesítő lehetne, de helyetesítő van, a második meg elmarad. És tegnap ezen hisztem nagyon, hogy menjek. Aztán majdnem úgy volt, hogy visszamegyek, de most is nagyon fajom amúgy a kezem, és még 9. órával lenne egy testünk, szóval
Szerencsém van amúgy meg, mert jól döntöttem tegnap, szóval örülök magamnak, hogy konkrétan, hogy ja. Szóval örülök annak, hogy nem megyek iskolába vissza, mert ez most nekem nagyon bejön, hogy így itthon vagyok, minden jó, csak a karom fáj, semmi, konkrétan semmi bajom, nem fülöm az orrom, nem köldök, pedig amúgy általában szerintem mindenki, csak így akkor valahogy itthon, amikor beteg, lázas, hány ingere van, fújja az orrát, hogy kiütései vannak, szóval. Mi ez amúgy meg? De komolyan mondom, hogy mire vannak hozzá ilyen nehezeket? Ezt nem értem amúgy. Jó, az a legnagyobb lesz, hogy nekem itthon kell maradnom, de a testvéremnek, meg nem értem sűrre. Én megpróbálom innen. Nem, le fogok esni. Jó hülye vagyok. Na gyerekek, hogyha vagy felnőttek, vagy szülők, vagy akik nézik ezt a videót, és szeretne ezzel a játékkal játszani, akkor itt nagyon figyeljen, mert itt nem itt kell felmenni, így itt, hanem itt van egy ilyen kis létre, csak észre kell venni, jó? Itt egy kis segítség nektek, szóval ne legyetek vaksik. Elastic calls